Kedves érdeklődő! Ebben a videóban azt mutatom be, hogy Excel táblázatkezelő programmal hogyan határozhatjuk meg egy oldat ismeretlen összetételét a mérési adatok alapján. A meghatározáshoz meg kell mérni ismert összetételű oldatok törésmutatóját. Ezeket a mért értékeket pontdiagramon ábrázoljuk, az adatsorhoz lineáris trendvonalat illesztünk, és meghatározzuk a trendvonal egyenletét. A vizsgálandó oldattörés mutatója és az egyenes egyenlete ismeretében ki tudjuk számolni az oldat összetételét. Egy üres táblázatba először írjuk be a feladat címét, és illik beírni a készítő nevét is. A videóban, hogy ne menjen az idő a gépeléssel, csak bemásolom az adatokat. Az Excel magyar verziójában alapértelmezés szerint tizedes vesszőt használhatunk. Ha valaki véletlenül tizedes jelként pontot írt be, javítsa át vesszőre a tizedes jelet. Az adatok beírása után az oldatsorozat törésmutatóiról a következő oszlopban másolatot készítek, úgy, hogy képlettel hivatkozok az eredeti adatra. Ezáltal, ha az eredeti adatoknál javítani kell elírás vagy új mérés miatt, a másolat automatikusan a javított értéket fogja mutatni. Elég az első képletet beírni, utána a cella jobb alsó sarkában levő kitöltő fogantyút lehúzva másoljuk. Az ismeretlen törés mutatójáról ne készüljön másolat. A másolathoz használt képleteket kiírtam a következő oszlopban, hogy később is látható legyen, mi szerepel a cellákban. A táblázatot szegélyezzük, kívül vastagabb, belül vékonyabb vonallal. Az adatokat igazítsuk középre. Ezt a két cellát egyesítsük. A tömegszázaléknál 2 tizedes jegyet jelenítsünk meg mindenütt. Legegyszerűbb ezt a tizedes helyek növelése vagy csökkentése ikonokkal beállítani. A törésmutatóknál 4 tizedes jegy megjelenítését állítsuk be. Az oszlop szélességet szükség esetén növeljük meg úgy, hogy minden adat látható legyen. Az adatbevitel után készítsük el a pontdiagramot. A diagramon a tömegszázalék függvényében ábrázoljuk a törésmutatót, az eredeti és a másolat adatait is. Ehhez jelöljük ki az ábrázolandó adatokat egy összefüggő területként. A kijelölésbe vegyük bele az oszlopok fejlécét is, ezek szerepelnek majd a diagramon jelmagyarázatként. Az ismeretlent ne vegyük bele a kijelölésbe. A kijelölés bal szélső oszlopa, vagyis a tömegszázalék lesz a pontdiagram vízszintes, azaz x-tengelyén. A további oszlopok kerülnek a függőleges, azaz az y-tengelyre, tehát a törésmutató eredeti adatai és másolata. A kijelölés után válasszuk ki azt a pontdiagramot, amelyen nincsenek összekötő vonalak. A pontdiagramot kikereshetjük a diagram beszúrása panelen a minden diagram listában, vagy a beszúrás menüszalagon a diagram ikonok között. A lehetőségek közül a bal felsőt válasszuk, ahol csak a pontok vannak vonalak nélkül. Az elkészült diagramon a jelmagyarázat mutatja, hogy 2 adatsor van, bár csak egy látszik. Az eredeti törésmutató adatok a kék színű adatsor adatpontjait, a másolat piros színű adatpontjait takarják. Az elkészült diagramnak adjunk címet. Legegyszerűbb bemásolni a táblázat címét. A diagram címet
A szegélynél fogva húzzuk a diagram bal felső sarkával. A diagramon az utolsó adat nagyon kiugrónak tűnik. Jobban megvizsgálva az adatsort kiderült, hogy adatbevitelnél elgépeltem. 1,3504 tízezredet írtam be 1,3405 tízezred helyett. Javításhoz az eredeti töréskutató adatot átírom. Törésmutató másolat automatikusan az új értéket fogja mutatni. A diagramon is egyből látható lesz a javítás. A diagramon a másolat adatsorához adjunk hozzá lineáris trendvonalat. Legegyszerűbb, ha rákattintunk egyet valamelyik adatpontra az egér jobb gombjával, ezzel kijelöljük a másolat adatsort, és a megjelenő helyi menüből kiválasztjuk a trendvonal felvétele parancsot. A megjelenő panelen legyen bejelölve a lineáris trendvonal, és kapcsoljuk be, hogy az egyenlet és az R négyzet látszik a diagramon. A jelmagyarázatnál ellenőrizzük, hogy valóban a másolathoz készítettük a trendvonalat. Ha így van, akkor a jelmagyarázat akár törölhető is. A trendvonal feliratait, azaz az egyenletet és az R négyzetet a szegélyénél fogva húzzuk a jobb felső sarokba. Az egyenletben a meredekség értéke a 0,18 tízezred csak két értékes jeggyel látható. Ez kevés a pontos számoláshoz, ezért növeljük meg a tizedes jegyek számát. Kattintsunk az egér jobb gombjával a feliratra, és válasszuk a megjelenő helyi menüből a trendvonal feliratának formázása parancsot. A megjelenő panelen a felirat beállításai lapon válasszuk a szám kategóriánál, hogy legalább 7 tizedes jegy jelenjen meg. Ezzel elértük, hogy minimum 4 értékes jegy látszik a meredekség értékénél. Ha a diagramon az adatok között úgy találjuk, hogy valamely adat kiugró érték, akkor a táblázatban a kiugró törésmutató másolatot töröljük ki. Ekkor a diagramon eltűnik a jelölője, és láthatóvá válik az alatta levő kék színű eredeti érték. Megváltozik az egyenlet is, mivel az a másolat adataiból származik. A kitörölt adatot ezáltal nem fogjuk figyelembe venni a számolásnál, de a diagramon továbbra is láthatjuk, hogy létezik egy ilyen mért érték. Ha szükséges, a másolat visszaállításával újra visszakaphatjuk az eredeti állapotot. Ha sok a kiugró adat, akkor inkább újra végezzük el a méréseket. Egy-két adatnál többet ne hagyjunk ki a számolásból. Ha van kedvünk, akkor átalakíthatjuk az eredeti adatsor jelölőjét, hogy jobban szemléltesse a számolásból kihagyott értéket. Ehhez kattintsunk a kiugró adat eredetének kék színű jelölőjére az egér jobb gombjával, ezzel kijelöljük a törésmutatók eredeti adatsorát, és a megjelenő helyi menüből válasszuk ki az adatsorok formázása parancsot. A festékes ödörre kattintása után válasszuk a jelölőt, abban a jelölő beállításainál a beépítettek között a negyedik típusra kattintsunk. Ez egy X alakú jel. Szükség lehet esetleg a nincs kitöltés választására is.
Ez a jelzés talán jobban jelképezi a kihagyott adatot. A diagramon látható egyenlet alapján el tudjuk végezni az ismeretlen összetétel kiszámolását papíron. Írjuk le az egyenletet, az egyenletben szereplő y helyére írjuk be az ismeretlen törés mutatóját, és számoljuk ki az x értékét. Az x értéke fogja megadni az ismeretlen összetételét, ebben az esetben az oldat tömegszázalékát. Először a felírt egyenlet mindkét oldalából vonjuk ki a tengelymetszet értékét. Majd az egyenlet mindkét oldalát osszuk el az egyenes meredekségével. Ezzel kiszámoltuk az x-et, azaz megkaptuk az ismeretlen tömegszázalékos összetételét. Az egyenes meredekségét kiszámolhatjuk a meredekség függvény használatával is, az egyenes tengelymetszetét pedig a metsz függvénnyel. A kiválasztott cellába az egyenlőségjel beírása után kezdjük el begépelni a függvény nevét, meredekség. Ha megjelenik a teljes név, válasszuk ki dupla kattintással, majd a szerkesztő lécen az FX ikonra kattintva jelenítsük meg a függvényvarázslót. Az első mezőbe a törésmutató másolat tartományát kell beírni, vagy beilleszteni, a második mezőbe a tömegszázalék tartományát. A metsz függvényt hasonlóan szerkesszük meg. A paramétereinek pontosan meg kell egyezni a meredekség függvény paramétereivel. Tehát az y-nak a törésmutató másolat, az ismert x-ek a tömegszázalék legyen. A függvénnyel számolt meredekség és tengellymetszet értékének egyeznie kell a diagramon levő egyenlettel. Legfeljebb megjelenő tizedesek számában térhetnek el. Az ismeretlen összetételt képlettel számoljuk ki. A vizsgált oldattörés mutatójából ki kell vonni a tengellymetszet értékét. A különbséget el kell osztani a meredekség értékével. Mivel az osztás magasabb rendű művelet, mint a kivonás, ezért a kivonást zárójelbe kell tenni. Ezzel megkaptuk a keresett tömegszázalék értéket. Kerekítsük az elvárt módon. A beírt képleteket itt is kiírtam a szomszéd cellákba, a jobb áttekinthetőség érdekében. Jó munkát kívánok! Köszönöm a figyelmet!